Régi harcosok küzdelmét láthatjuk. Ráadásul jó nagyok is. Apai, anyai van bennük rendesen. Egyszer a legnagyobb fa is kidől, mondják. Viktor uram is kidőlt, Bence uram is kidőlt. Rajta az zászlós uram! Most megszabhatod a vicekapitányt! Villognak a tőrök, villognak a fegyverek, zuhannak a harcosok, és még nem sikerült megtudnunk, 2 gigász közül kikerül itt győztesen ki. Megvan hát! Jól összekaszabolták egymást, jól megpüfölték, elpáholták, oda teremtették.